Szeretettel köszöntök mindenkit. Általában renitens vagyok, most is az leszek. És mégpedig azért... Nagyon jó vagyok. Köszönöm szépen, mert az előző előadásra ugye beugrott a Döbrösi tanár úr helyett, aki éppen megbetegedett, és hát majdnem ilyen hogy mondják, ilyen magyar szerelésbe, joggingbe, pulóver és nem tudom micsoda, de most sikerült összeszednem magam egy picit. Azért leszek renétens, mert az előadásom címe a ményanyagszűrésről, különös tekintettel a védőmény ményanyagszűrésre. Az utána következőnek nem szeretném elvenni a kenyerét, aki fejére és szintén a tisztázós hivatalban dolgozik. Úgyhogy a ményanyagszűrésről beszélnék egy kis történelmet. Biztos, hogy tudja mindenki, hogy milyen ményanyagszűrés, hogy történik, de mióta van Magyarországon, kik azok, akik részt vettek, hogy tudtunk el a mai napig. Ezt mondanám el egy. Hát a magyarországi előzmények az első 1954, tegnap előtt volt, nem tegnap. Akkor már egy egészségügyi minisztériumi rendelet kihozta azt, hogy minden 30 év fölötti nőnek tömeges szűrővizsgálaton kellene részt venni, hogyha elmennek, és ennek a szűrővizsgálatnak az eszköz a kolposzkópia volt. Ha visszagondolunk arra, hogy a kolposzkópia ma sem oldja meg a ményanyagrák helyzetét, mert a kolposzkóp az tulajdonképpen egy nagyító, amivel a mélyszáj felszínét meg tudjuk nézni, az esetleg kitörölkedő sejteket, azokat látjuk, a maga, ami a mély nyak csatornában van, nem. Tehát ez tulajdonképpen nem sokkal később, a 60-as évek közepéig tartotta magát, amikor megjelent a citológia, amikor a mély nyakcsatornából kenetet vettek, és ezt tulajdonképpen vizsgálták is. Az érdekes az, hogy, ezt érdekesebb mondom el, a citológiai állomások, ez a patológia osztályra kerültek, mert ki tudják mikroszkóppal ezeket a sejteket nézni a patológusok. Az érdekes az, és a 1972-től a citológiai erőszűrő képzés az megindul Magyarországon. Most az érdekes az, hogy Magyarországon a patológusoknak a citológiai kenetek olvasását tulajdonképpen a citológiai előszűrő asszisztensek tanították meg. Ezt mai napig, akik elterjesztették Magyarországon, a Bodó professzor úr, egy nyugdíjas, a Vas László, aki a Kerepes-Tarcsai Kórházban dolgozik jelen pillanatban, és köztük a Döbrösi tanár úr, aki azt mondta, hogy ma eljön ide, de valamiért nem jött el, nem tudom én. Tulajdonképpen ők egy iskolát indítottak 72-ben, ez az iskola, és itt van Döbrösi tanár úr, megjött éppen emlegettem. Tehát tulajdonképpen 10 hónapon keresztül napi 8 órában előszűrő asszisztenseket képeztek, ez körülbelül azt hiszem 82-ig vagy 83-ig működött, utána ez valamiért szépen elhalványult, és a jelenlegi előszűrő asszisztensek majdnem csak ugyanazok, akik akkor végeztek, egy részük nyugdíjas, egy részük külföldön, hogy jobban fizetnek, tehát nagyon kevesen vannak most, és mint országos tisztviselői hivatal most kínlódunk azon, hogy valahogy elindítsuk egy újabb előszűrő asszisztensi rendszer. Az első 2 évfolyamnak a képe, illetve az osztályképe az ott van az irodámban, megörököltem a Bodó professzor úrtól. Tehát a 1970-es évek végére minden igény kielégítő citológiai kapacitás volt Magyarországon, bocsánat. Megyünk tovább. A kolposzkópia, ez az onkológusok kiváltsága volt, nem a nőgyógyászok használták. 76-ban az Országos Onkológiai Intézetnek és az Országos Szülészeti Nőgyógyászati Intézetnek volt egy közös módszertani levele, hogy minden szülész nőgyógyász kötelessége maximális éberséggel szolgálja ki a korai kormegállapítást, és hogy minden 20 évnél idősebb nőnél a szakorvosi vizsgálat, az egyben szűrővizsgálat is legyen. Itt jött egy új fogalom, a nőgyógyászati szűrővizsgálat, ami ez magyar találmány, hogy jó vagy rossz, azt nem tudom, de ennek az elengedhetetlen része a citológiai kenetvétel, amit azóta tulajdonképpen végeznek. Állandóan fordítva nyomom. Ezen fölhúzóval Magyarországon egy CERVIS program indult meg 1981-től.
Kiterjedt, nem szervezett, alkalomszerű szűrés. Az alkalomszerű szűrés az, amikor a paciens elmegy az orvoshoz, találkoznak és akkor elvégeznek egy szűrést. Tehát nem előre meghatározottan adott korosztály, megszólítva, pontosan tudjuk, hogy kicsoda, pontosan tudjuk, hogy hova megy és annak mi az eredménye. Nem, tehát alkalomszerű szűrés volt, aki bement a boltba, az ott vásárolhatott, illetve adtak neki esetleg valami cukorkát pluszba, ez volt a kenetvétel. Évente mindegy 1.300.000 kenetvizsgálatot végeztek, és nőgyógyászati szűrővizsgálat történt. Jelenleg is évente az OF mindegy jelenleg 950.000–1.100.000 kenetvétel után fizeti fizet, tehát a számok azok tulajdonképpen megegyeznek. Ami jó volt ebben az egész, hogy a felfedezett rákok stádiuma az kedvező irányba tolódott el, tehát sokkal több fiatal rákot fedeztek fel, illetve rákmegelőző állatot fedeztek fel. De egy dolog, ami történt, illetve nem történt, az, hogy a ményakrák okozta halálozás, az nem csökkent. Az gyakorlatilag akkoriban a 650-700 közötti volt évente. A sikertelenségnek az oka, tehát az alkalomszerű szűrés, nem tartottuk nyilván azt, hogy ki volt, ki nem volt. A női lakosság mindegy harmada szükségtelen gyakorlatiassággal részesült szűrésben, a többi pedig nem. Soha nem vette igénybe. Ezt 91-ben a Bodó professzorok földolgozták. Erre a középső, a női lakosság egy harmada szükségtelen gyakorisággal vesz részt, és a többi nem, ezt jegyezzük meg, mert később szeretne. A Nemzetközi Rákügynökség, a WHO, az Egészségügyi Világszervezet a technológiai elemzés alapján ezt a technológiai elemzést a bizonyítékokon kiterjesztette az orvoslásra is. Ez a bizonyítékokon alapuló orvoslás. Ez azt jelenti, hogy a különböző beavatkozásoknak megvizsgálták a hatásosságát, hatékonyságát. Azt, hogy ez a beavatkozás klinikailag mennyire biztonságos. Mondok egy példát, Amerikában volt olyan, amikor ilyen hemi emberek, tehát ilyen félemberektomját végeztek egy alsó, a hasüreg alsó részén lévő rák miatt, és tulajdonképpen ketté vágták az embert. Tehát volt ilyen, tehát lehet erről mesélni. Az, hogy ez megfelel, ez az adott kezelés megfelel az adott betegségnek, vagy gyógyul, hogy az meggyógyul. Gazdaságilag hatékony, vagy nem hatékony. Társadalmi, és a társadalmi szempontok, az, a társadalom elfogadja, vagy nem. A vastagvérszűrés esetén vita van a gasztroenterológusok és a szűrés végzők között, hogy Julián Simon professzor mondta, hogy Európában és a világ nyugati részén a székletvér mikrovérzés kimutatása. A gasztroenterológusok azt mondják, és ez igaz, hogy az aranystandard az az egész vastagvér tükrözése. De az a társadalom elfogadja? Elmennek vastagbéltükrözésre az emberek anélkül, hogy biztos, hogy nem. Gazdaságilag meg lehet ezt oldani? Van annyi készülék? Nem lehet megoldani. Ugye jogi és etikai implikációk, ahogy haladunk előre az idővel egyre inkább, mert folyamatosan minden évben perelnek, tehát ezeket is figyelembe kell venni. Most a bizonyítékon alapuló orvoslás mellett ugye a bizonyítékokon alapuló népegészségügyet is kidolgozták, és ezek alapján határozták meg, hogy tulajdonképpen szervezetten milyen szűréseket lehet végezni, és a sok rák közül, ezt a múltkor is említettem, összesen 3 olyan van, ami bizonyítottan a szűrést követően csökkenti az adott betegség okozta halálozást, ez az emlőszűrés, a ményakszűrés és a vastagbélszűrés. Tehát nem rákot szűrünk, hanem emlőt, ményakat és vastagbelet, mert általában egészséges embereket szólítunk meg, elhívjuk a vizsgálatra, mert az életkorának megfelelően lehet neki olyan betegségek, vagy nem lehet, és ezt megerősítjük, vagy pedig nem erősítjük meg. 81-től indul egy szervizprogram Magyarország, bocsánat, ezt már elmondtam.
És ugyanennek a három szervezetnek az ajánlata volt, hogy minden 25-64 év közötti nő 3-5 évenként citológiai vizsgálatban részesüljön, akinek ez nem negatív az eredménye, az nem jelenti, ha valakinek nem negatív, nem jelenti azt, hogy pozitív, nem negatív az eredménye, az viszont kolposzkópiás vizsgálat és neurologi vizsgálaton vegyen részt. Tehát tulajdonképpen maga az egész szűrés két részre oszlik. Van egy citológiai keretvétel, ez maga a szűrés, ez az objektív, és ezek alapján, aki a rostán fönnmarad, az egy második lépésben menjen el a nőgyászhoz, hogy a további kezelést megoldják. És amit mondtam, a célbetegségből származó mortalitás csökkenés a céllakosságban, ez a cél. 2000, tehát ezt figyelembe véve 1995 és 2000 között egy világbanki felzárkózási modellprogram volt, ez volt vastagrészűrés a 11. keretben, de ezek között volt a ményaprágszűrés újraszervezése, korszerűsítése, a megfelelő a state of the art alapján. Tehát megpróbálták azonosítani a jogosultakat név szerint, annak érdekében, hogy megszervezzék a behívást, ezeket meg is hívták, és visszahívási követési rendszert próbálták kidolgozni. Ez részben sikerült, erről Dobrosi tanár úr többet tudna mesélni, mert ő nyakig benne volt ebben. De az informatikai rendszerek nem voltak olyanok. És 2001-től elindult a népegészségügyi program. A népegészségügyi program ezt jogszabály szerint, illetve a törvény szerint az országos tisztifőorvosi hivatal volt az, aki ezt megszervezte, ő építette fel. Hál' Istennek 2001-től én ott voltam ennek a fölépítésében. Egy szűrési koordinátoros osztály alakult ki, a megyékben, minden megyében szűrési koordinátorok voltak. Kialakítottuk az országos nyilvántartási rendszer, ményegszűrési munkacsoportot hoztunk létre, amelyek elemezték a bejött anyagokat, és a citológiai laboratóriumokat külön pályázaton befogadtuk, akik ezeket értékelték. A programban adott, hogy minden 25-65 év közötti nő 3 évenként megismételt sejtvizsgálatra, ez ugyanaz, ami a WHO-nak az ajánlata volt. A 2001 helyett 2003-ban tudtuk elindítani a népegészségügyi programot, mert keretben feküdtek oly módon, a nőgyászati szakmai kollégium azt mondta, hogy 1 évenként kell szűrni. Hát végül is azzal a kitétellel engedték el ezt, hogy 3 évenkénti szűrés, ha minden nő saját kezdeményezésére évenként megjelenik a szűrővizsgálaton. Ennek ellenére az első ciklusban több mint 2,8 millió nőt hívtunk be, a szűrővizsgálatban 138 000-en jelentek meg, tehát a részvétel 5%-os. Amit regisztrálni tudtunk, az eredmény minősített kudarc tulajdonképpen. Mit lehet ezzel csinálni? Ezért mondta, 2008-ban volt egy ÁSZ jelentés, és fölhívtam a figyelmet, hogy volt egy mondat. Az ÁSZ szintén azt mondta, hogy 2004 millió főből 1,5 millió sem diagnosztikán, sem szűrésen nem vett részt. Ő akkor a taj alapján ki tudta válogatni az OM-től azt, hogy kik voltak, kik nem voltak, akik voltak, hányszor voltak. Tehát szükségtelenül sokszor volt az egyharmada, kétharmada pedig gyakorlatilag nem lett részt, illetve ha magánmérőgyásztán volt, azt nem tudjuk, hogy ott volt. Mit lehet ilyenkor csinálni? A szűrést helybe kell vinni, hatékonyabb kommunikációt menjenek el. Ez volt egy európai pályázat, a SZOK, ami aztán átment a jelenlegi támokba. Egy szakdolgozói modell, védőnői modell kidolgozása, amire a Fehér Erika fog beszélni. Az alapellátás szerepének növelése, ez tulajdonképpen a szervezésre vonatkozik, és a nőgyógyászati szakorvosi vizsgálatot el kell különíteni a ményagszűrő, népegészségügyi úgymond szűréstől. Hát most jutottunk el nagyjából oda, hogy ez reméljük, hogy megvalósul. Azért nem mutatnám, hogy a hazai ményaprág halálozás, hogyha megnézzük ezt a vonalatot, ez tulajdonképpen, ahogy elkezdtük, 707 volt ez itt 83-85-ben, és volt már 379 is 2010-ben.
2012-ben, ez tulajdonképpen akárhogy veszek, ez egy 30%-os mortalitás csökkenést jelent. És akkor a védőnő ményanyagszűrésről én nem beszélnék, hanem köszönöm a figyelmet.